Sziasztok srácok, ez itt újra a Kolesz Crew, és itt van a kezemben 11 darab 500 forintos sorsért. 12, de a matek majdnem jól sikerült, tesókám, annyi baj legyen. Bocsássátok meg ezt nekünk, kicsit fárasztó napon vagyok túl, hatalmas front van, fáj a fejem, de nektek összeszedem magam. A frontba se hiszek. Úgyhogy a videó témája az lesz, hogy vettünk az összes 500 forintos sorsjegyből egy darabot, tehát így jön ki a 12, és le fogjuk őket kaparni, és a tét az lesz, hogy ki kapar többet, mert aki kevesebbet kapar, annak bizony le kell kaparnia a Kleopátra kincsét az utolsó bet számtól az utolsó kis piramis csücsökig. Nem szeretnék veszíteni, mert ez egy kinkeserves, hosszú, unalmas folyamat lesz. Úgyhogy én el is kezdem a kaparást. Ja, ahogy párbajoztunk a 300 forintosokkal, úgy párbajozunk most az 500 forintosokkal, és aztán aki a legcsövesebb, az meg majd jó kapargathatja le a Kleopátra kincsét nektek. Ti is utáljátok, mi is, úgyhogy biztos majd. Szeretnéd? Nekem mindegy, amiket akarod, azt kaparod le. Akkor ezt kaparom le én. Jó, az a kérem. Szuper! Előveszem a pénztárcámat. Nyilván azzal nem kell fölkészülni egy videózásra azzal, hogy pénzünk legyen. Hát jó, akkor ezzel az 50-essel, a klasszikus birkózós 50-essel fogok kaparni. És melyik sorsegyel kezd lesz? Az 500 forintosok legújabbikával. Ebben a sorrendben fogok haladni. A pénzlifttel, nyomassad. Nyomassad, tesókám. Az egy nyílt, tesó. Itt egy nyílt. Itt már egy stop. Nézzétek, így néz ki egy stop. Kulcse, bláde. Kulcse, bláde. Kulcse, most bláde, egyet fent fogok, egyet lent fogok. Az első az mindig nyíl, Szabi, az sose más, azt ő tudod. Nem. Az úgyis nyíl. Nem. Oly. A negyedik helyen lesz egy stop, tesó, nem akarok megszomorítani. Ja, múltkor nyertem 16 000-et, úgyhogy izgatottam már. Ne. Megnézzük. 5, 6, valami millió, ezredes. Hát akkor számíthatunk 500-ra, vagy 800-ra. Egy pluszos sorsjegy, így indulásba, sohasem rosszabb induláskor, kicsit beszél magyar. Ezüst, 20-szorozó. Nagyon régen kapartam, és valami apróságra felhívnám a figyelmeteket, hogy ez itt a 001-es. Ez igen, anyukám. És nézzük meg, hogy mit rejt. 20-szorozó. 24, az nagyon szám. Az még számom. Az összes 40, azt hiszem, hogy 30 valami lesz. 38, 42. Az nagy szám. 42-es az mindig ott van. Az nagy szám, a 42-es. És az 50-es is egy nagy szám. 13-as, hello, szia, 13-as. Üdv a klubban. 19. 18. Hát nekünk nincs 10-esünk, miért olyanokat kaparsz? 46. 17. Üdv a klubban, hello. Nincs 44-esen? Nincs. Nekem volt az előbb. 42-es van, 49-es meg 43. Nem. Sári. Szabi, sziasztok. Arra is azt hittem, hogy van. Nem, sajnos nem. 37-es. Ez már második volt, amire azt hittem, hogy van. Az neked volt az előbb az aranyon. 26. Az utolsó esély, hogy nyerészkedjünk, elúszott. Az első vesztes sors, ugye? Tök szar. Ez így tök szar, Szabi. Eddig 1-1. 1000-ből 800 forint a pénz. Szuper bankót, 1000 éve nem vakartam. Itt az ideje, szerintem, hogy ezt bepótoljuk. Nézzük meg a pénz... Micsoda? Pénz érme szimbólum. Malac persely. Egy Pantheon. Egy Pantheon, nem tudom, hogy hívják. Bank. És egy tárca. Ezért nem sikerült nyerni. Jöjjön a kettes. 11-es. 11 az nagyon... de jókat villámlik, dörög itt közben mögöttünk. Milyen kis tréfás ez a szuperbankó. Hahot a könyvet kinyitotta. 6-os. Izgalmas perceket láthatunk itt. Itt hogy van? Össze-vissza kell találni? Össze-vissza 3. Hogy nem is kell, hogy bármilyen formában egyezzen. 2 kincs, jól látom? Igen, 2 kincsünk már van. 2 kincs, jól látom? 2 gyémántunk is van, 2 aranyóra,
Mindenből 2, ugye? Nem, az arany. Ha egyből nem lehet 2, 9 darab nem lehet páros, tesó. De akkor még a gyűrűből van egy darab. Felidézzük a régi szép időket? De itt nincsen sajnos aranygyűrű. P-érme. Pénzesek. F-zsák. Diamant. Ott van. Ó, a papához nem akkor az utolsó játék ezen a csodálatos sorsjegyen 5000, 5 millió. Adnám, tesó, nem szokott 2 lenni. És 500. Nem. Egy kis érdekesség erről a szuperbankóról, amíg elpakarom, hogy ez most a legrégebbi 500 forintos sorsjegy a palettán. És más érdekességet megtudhattok Viktornak a top 10-es videójáról. Amiben, vagy nem, de a top 10-es sorsjegyek videójáról, amiben rangsorolja őket. Úgyhogy jöjjön az én kedvenc sorsjegyem, a lottóláz. A lottóláz a legjobb sorsjegy. Ez kamu. Dehogy nem. Olyan na, 18, 28, 48, 69, srácok. És... 39 mizú. Szavasz, jó vagyok. És izgulhatunk, hogy lesz-e vajon itt egy 500-as? Nem volt 500-as. De ha ez is már megjelenik, 2 ugyanaz, akkor még egy találta, már 10 000-ünk van, hát annyira jó. Hihetetlen játék, hihetetlen szórakozás. 38. Ja, és csak ilyen 8-asunk nincs. 18? Nem nincs. 4-es. 24-es. 51-es. Akkor ez már leves. 12-es. Hogyha nem tudjátok egyébként, nem tudjátok hogyan kell játszani ezzel a sorsjeggyel, de azért a 62-es itt van. Akkor nézzétek meg, légy szíves. Hogyan kaparjunk lottóláz. És a 69-essel 69-es még. Nem, sajnos ez elúszott, de még van egy Joker játékunk. Hihetetlen, hogy a legjobb sors. És elúszik. Nem lehet nyerni, hihetetlen. És az utolsó, tehát eddig elég karcsú ez a 800 forint, nem biztos, hogy meg tudom majd Viktort előzni ezzel az egy nyerő sorsjeggyel. Hello. A legesélytelenebbtől fogok indulni, a 20-assal. Ha csak kívül kaparjuk le, már elhittük volna. Hello! A legesélytelenebb hello, nyert! Zalán, hello! Hello. Gyertek! Úgy néz ki, valami elindult. Hello! És az nem a bélsaram. Hello! Wow! Mi van itt még? Én most már tök szomorú lettem. Van-e itt még? Nyerték 2 darab 500-est. Ez kevés. Na nézzük. Van ilyen, hogy 2000? Van 2000, van 4000, minden van itt. És van itt egy 1000-es. Maga sem gondolhatta komolyan. 1800 forint sikerült összeadni a zseniális matek képességemmel. Úgyhogy nézzük meg, hogy Viktornak hogyan megy a kaparás, és cseréljünk helyet. Mindjárt folytatódik. Na szóval, Szabi 5 sorsjegyet kapart le az 500-asok közül, pedig 6 darab van, ennek egy az oka, a Kleopátra kincsit a végén fogjuk lekaparni, összességében 2500 forintnyi sorsjegyből 1800 forintot nyert, tehát mínuszban van, de föladta nekem a leckét. Nálam is van 5 darab sorsjegy, hasonszörűen, itt is 500 forintosokról van szó, megszokhattátok. Természetesen, ha szeretnétek az 1000-es párbajt, akkor írjátok le a kommentbe, hogy mennyire szeretnétek, és lájkáljátok a videót. Meg persze vegyétek meg a Koreszkus pólót. Hogyha szeretnétek 500 forintos párbajos Koreszkus pólót, akkor lájkáljátok a videót. Én kezdem azzal, amikkel a Szabi nem nyert. Úgy gondoltam, hogy így csinálok egy kis trükköt, egy kis csavart, egy kis zsenialitást a videóban. Úgyhogy nézzük is meg azt a szeperbenkőt. 6-os és 15-ös. Én nagyon adnám, ha nyernék. Új. Molyojojojoj. Zsatár. Molyojoj. Aranyrudakat a papának. Ráférnem ugye egy vérfrissítés erre a sorsjegyre. Erre a sorsjegyre egy kitiltás félne. Nem megbántva az idősebbeket, de hát na. Hát nézd meg, egy ugyanolyan sincsen. Drága követ a papának, vagy kincsed a papának, vagy céfet a papának. Mindig így van. A végén elkezdenek gyűnni itt meg a szimbólumok, aztán semmi.
10 000, 5 000, 1000, 5 millió, 500, nem is És kapom igen, tovább. sose ad Nincs kettőt. kettő. Sose. Nálad volt 5 millióval 2, azért gondoltam azt, hogy na most akkor lesz valami. Pénzérmét a papaónak, pénzérmét a papaónak, pénzérmét a papaónak. Hát tudtam, ez egy szar. Ez egy szar, beisztessem a Szabi vesztes kupacába. Ez ezüst! Oly, de bízok az ezüstben. Nagyon szeretem az ezüstöt, Szabi, egyébként. Nem tudom, tudjátok-e róla, de én azóta a 20-szorozóra vágyom, amióta megszülettem. Anyám mondta, fiam, neked egyszer ki fog jönni a 20-szorozó. Úgyhogy abban bízunk, nagyon sablon számok, 32, 22, 11, 42 is. Nagyon sablon számok, 13, hello. Nagyon sablon Várjuk számok. a 39-eset is Nagyon szeretettel. sablon számok vannak itt, 24, úristen, de sablon, 15, 47. 17, az most nagyon nyerő volt mostanában. Na nézzük. A 30, ott a megjelent, de 39. sajnos későn. 41, Ez nem volt, nem volt. Dipta! 33-as sem volt, a kutyafáján. Nézzük meg a hátulján, hát ha abban van. 4. 24. 24 is the only chance, only chance. Jó, hát ami a Szabinak nem nyer, az nem nyer, nekem sem, mondta magába a Szerencsejáték ZRT, és odaadta nekünk ezeket a sorsegyeket. Nem állunk jól, maradjunk annyiban, hogy nem állunk jól. Viszont, majd most itt a Szabi-féle sorsegyel behúzzuk magunknak. Én ezt kifejezetten nem kedvelem. Miért? Indokold. Mert szerintem egy szar. Ez egy jó indok, el is fogadtam, köszönöm szépen. 50, ezzel már nem is nyerhetünk, látod? Ennyidig tartott a csoda. 28-ast keressük. Természetesen egészen idáig nem találtuk meg, és a végén, hát hogy nem nyertünk. Egyébként innen a kamera mögül is üdvözlöm Rolit és Ferit. Zsatárzsamó. 35, nem, látod, ez egy rossz sors, egy Szabi. 51. Nem, hát egyértelmű volt, hogy nem. 64, de durránt. 51, 49. Maradt a 28, hogy végem, és végem is van, ahogy arra számítani lehetett. Jokert a papának, és a bukszával oda is van az egész, még 2 jokert sem adott a kutyája. Én sem nyertem egyikkel se, úgyhogy Szabinak a Super Blackjack-es 1000-ét és a 800 forintos pénzliftét kell túllépnem. Én bízok benne, hogy majd a Super Blackjack lesz az, amelyik meghozza nekem a várva várt csodát, úgyhogy a 19-esre ráharapok. Nem hallom, hogy harapnál. Ez elég jó harapós hang volt. Ezeken egy 20-as is lehetett volna. 5, 4, 9, 6. Demotiváló. Nem akartam mondani, hogy 10-es lesz. Demotiváló éneket látni a sorsegy piacon. Demotiváló mi más újság van még a piacon? Mesélj róla. Demotiváló. A 15-ösre a 8-as a legjobb, amit kapok. A 15-ösre a 8-as. Demotiváló éneket látni. Demotiváló azt látni, hogy a kezem között szétolvad a sorsegy. Egy pontnyi, vagy egy számnyi, hogy mondják ezt? Egyel kevesebb. Majd a pénzliften egy 2000 forintossal már én vagyok a király, úgyhogy bízunk benne. Az én taktikám, hogy itt a tetejét szoktam megsubickolni, és hogyha látom a kis nyílnak a tetejét, hopp, az egy nyíl, látjátok? Látjátok a taktikámat? Az egy nyíl. Hopp, az is egy nyíl. Hopp, az is nyíl. Ez egy jó taktikának tűnik. Hopp, nyilak. Ezek fixen nyilak, ezeket le is kaparhatom, hogy ezek úgyis nyilak. Egyébként ezt nem tudtam, ez egy érdekesség. Hopp. Az első stop táblához eljutottunk, és? Ez is stop. Hiába próbálkoztunk. Bevallom, itt már úgy sincs több stop. Tehát igazából, most, hogy ezt elmondtad nekem, én ott mindig izgultam egy kicsit, most az egy izgulást elvetted. Tessék, ez így 3 nyíl. 6 kaparásnyira vagy a játék végétől. Ugye? Sajnos ez egy stop tábla. Ez még jó. És ő sincs már játékban. Az utolsó lehetőség, hogyha itt nincs nyíl. Mert hogy ez itt egy nyíl, az fix. Ez is itt egy nyíl. Ő is itt egy nyilacska, ő pedig egy hap nyilap. Azt szerintetek mi? Az egy stop tábla. Sajnos az öreg Alexi felvette a ritmust, és veszít. Nincs olyan sorsa, amit én nyertesként tudnék lekaparni ezen a csatornán. Kivéve a Kleopátra kincse, amit tiszta lélekkel és szívvel most fogok és lekaparok nektek. Óriás tempóba 78, 93,
óriás tempó, óriás játék, óriás juice. Imádom ezt a sorsjegyet, imádok beszélni alatta. Imádom. 29-74, hajrá! Hajrá Kleopátra kincse, hajrá! Hoppa 74-es. Hoppa 74-es, 29-74. Nyugodtan szólhat uram, hogyha igen, maga látja. keresem a szememmel. Jó, ha maga látja, majd szól. Én inkább nem szólok. 17 és 83. Megkérjük a kedves nézőinket, hogy esetleg ők is látják, akkor kommenteljék be. Megtartjuk a sorsjegyet, amíg föl nem kerül. Nem látok többet, de biztos, hogy van. Biztos, hogy van, én mondom. Biztos, 27 és 06. 27 és 06. 29-est megtaláltam még korábbról. 27 és 06. Ennyire univerzális vagyok, ennyi helyre tudok figyelni. 17-est is megtaláltam még korábban. 27 de nem és 06. nem azért kell figyelni. Hihetetlen univerzalitás. 27 és 06, 27-es csak itt van, 06-ost esküszöm nem én sem látom, sehol. de látom, a 15 000-es sorban, úgy is van. Tesó, a 15 000-es sort azt áthívhatjuk Alex Viktor sornak, ha azt be fogom most húzni. 51-59 éljenek az 50-esek. 51-59. Örülnék, ha látnám a sorsjegyet, közben kaparom. 51, uramisten, hát itt ha volt közben már dörgés. meghalunk a viharban. El nem menjen az internet, mert akkor oda a videó. 76 és 14. 76-os, tele van 76-ossal az egész. Mit csinálsz, Szabi? Én nem... Nevetek a poénodat. Nem tartott stabilan a szuzmó. 13. 13-as, szia! 13, 60, hello, szia! 60-as nekem te rém lenne. Vagy nem? Na, nem. örülök, hogy émlik. Így 6000 szám között. Jaj, 84-es sem már. Ne. 45-ös, 47-es. Hajrá, 45-ös, 47-es. Hajrá, Viktor. Hajrá, Viktor. 91, boom! Meg a 11, a 11 ez egy nagyon jó szám, tesó. Meg is jelent, és a 91 is ott van rögtön. Az úgy figyeld, hogy 11-eset tele van az egész. Nem bírsz több tűkön ülni, maradni. Hát. 22, Zsuzsák, 66, hoppa 60, 22, 66, a 22, a 66, hoppá. Ezek nincsenek. Hoppá! Ne hazudjon nekem, uram, el akarja titkolni a nyereményt, azt várja, hogy összetépjön maga előtt a milliós sorsegyet. Nem, semmi is. 12-10, hoppá! Mik vannak itt még közben? Mária! Van ezen még, Szabikám? Van egy rossz hírem, ezen van még. Ha csak plusz egy 500-as találsz, azzal... Tesó, ezen van még. Nem, 1800-at is lehet nyerni, akkor akár X-et is kihozhatsz, és akkor szinte... Hát nem, akkor szinte semmi nem történik. Zsubszkulcs! 65-82, adom... Jól lehet. Jól lehetek ezek a számok. Adom... Mindjárt kezdődik a BL, siessünk, adom. Milyen jó, hogy elbuktad. 64, és én nekem már csak másodpercek alatt meg lesz az eredmény ennek a sorsjegynek. 64-35, új. Új. 92, ez egy milyen szép év. Nem látom a sorsjegyet. 63, 92, 63. Érdemes lenne egyébként csak a felső smattingerekre koncentrálnod. Csituljon uram! 31.03. Az emberek contentet akarnak, mi meg gyártjuk. 31.03. 32. Jó! Zé, azt tudjuk, mint mit jelent. Na uram, én annyit kérek öntől, hogy ne cseréljünk helyet, hanem kaparja le nekem a számokat, és nézzük meg, hogy mit mutatnak a betűk.
Ajzás. Na, úgy néz ki, hogy ezt a sport párbajt, ezt a hatalmasnak... Miért mondom azt, hogy sport? Úgy Nem néz tudom. ki, hogy Szabolcs megnyerte az 500 forintos párbajt is. Én még nagyobb pénzreményt normális sorsan nyerni nem tudok sem. Úgyhogy sajnálom mindenkitől, aki ezt a videót végigszenvedte velem. De majd ígérem, a következő szériák valamelyikén óriási pénzek, hatalmas nyeremények, zsigerből jövő ösztönös üvöltés lesz majd. Mi eredményképp fog szolgálni sorsegykaparásaink után, úgyhogy ha szeretnétek Koreszkrus termékeket vásárolni, akkor azt a Koreszkrus webshopban a leírásban található linken tehetitek meg, és csomagot is küldhettek nekünk méghozzá a leírásban található címre. Ne felejtjétek el, hogy a sorsegy versenyünk még mindig él és elég sokáig élni is fog, úgyhogy küldjétek a sorsegyeket, hogyha szeretnétek nyerni sorsegyeket és Koreszkrus termékeket. Természetesen Instagramunk is van, mind a Szabolcsnak, mind nekem, mind a Koreszkrunak, mind a hármat kövessétek, hogyha tippeket és külön exkluzív sorsegyes videókat akartok látni. Élő videókkal is fogunk jelentkezni, hogy nektek előbb-utóbb ennél több mindent nem tudok elmondani, úgyhogy szevasztok! Hello!